A hetedik feladat az úgy szól, hogy van egy ABCDE ötszögünk, amiben van egy P pont, ami úgy helyezkedik el, hogy a PA szakasz az egyenlő a PB szakasszal, ami egyenlő a PD, ami egyenlő a PE szakasszal, és a PBCD négyszögünk az egy négyzet, és az ábrán meg van adva nekünk két szög nagysága. Tehát rajzoljuk be, hogy miket tudunk. Tudjuk, hogy a PA szakasz, azaz ez a szakasz, a PB szakasz, ami ez a szakasz, a PD szakasz, ami ez itt, és a PE szakasz, ami ez itt, egyenlő nagyságúak, és a PBCD négyszögünk az egy négyzet, azaz kapásból tudjuk, hogy ezek itt mind derékszögek lesznek, azaz 90 fok nagyságúak. Nézzük is az első kérdést. Mekkora az ABP háromszögben a P csúcsnál lévő alfaszög nagysága, azaz ebben a háromszögben vagyunk kíváncsiak az alfa szögre. Tudjuk, hogy a egyenlő szárú háromszögben az alapon fekvő szögek nagysága az egyenlő, azaz ez itt 37 fok nagyságú lesz, és az egész háromszög belső szögének az összege 180 fok kell, hogy legyen, azaz az alfa plusz a 2x37 fok az egyenlő kell, hogy legyen 180 fokkal, tehát az alfa az nekünk 180 mínusz 2x37, azaz 74, tehát az alfa az 106 fok nagyságú lesz. A B kérdés pedig, hogy mekkora a DLP háromszögben az E csúcsnál lévő béta szög nagysága, azaz a DLP háromszögünk az ez itt, és itt is egy egyenlő szárú háromszögünk van, azaz ez a béta szög ugyanakkor annak kell lennie, mint itt képzeletben ennek a szögnek, amit úgy szint hívhatunk bétával. Ezt ugyanolyan logikával szeretnénk megoldani, mint előbb, mivel ezt a szöget könnyedén ki tudjuk számolni, mivel tudjuk, hogy ez itt 90, ezt kiszámoltuk előbb, hogy ez 106, és hogyha ezeket a szögeket összeadjuk, ezt itt elnevezzük x-nek, akkor az egésznek 360 foknak kell lenni, mivel ugye ez egy kör lesz. Azaz a 90 meg 60, 90 meg 60 ugye, ami 150, meg 106, ami 256, annak 300, mennyit adjunk hozzá, hogy 300 fok legyen, ugye meg x egyenlő legyen 360 fokkal, azaz az x az nekünk most 104 fok lesz, tehát ez a szög itt 104 fok, és így, ha körbe megyünk, akkor ez itt tényleg 360 fokos. Jó, és ugye megbeszéltük, hogy az alapon fekvő szögek azok ugyanakkorák, tehát mekkora legyen ez a béta, meg ez a béta, hogy összesen 180-at kapjunk, tehát 2x béta, meg 104, az legyen egyenlő 180-nal, azaz a béta az egyenlő nekünk 180 mínusz 104, ami 76 osztva 2-vel, ami pedig 38 fok, tehát a béta szögünk az 38 fokos lesz. Mekkora a PDA háromszögben a D csúcsnál lévő gamma szög nagysága, azaz hol van a gamma szögünk? Itt, erre vagyunk kíváncsiak. Ez is láthatjuk, hogy egy egyenlő szárú háromszög, mert ugye a PA, PD szakasz ugye piros, azaz mind a kettő ugyanolyan hosszú. Tudjuk, hogy ez a szög itt 104 meg 60, azaz 164 fokos, és ugyanúgy, mint előbb, ez a szög, meg itt ez a szög ugyanakkorának kell lennie, mivel ők vannak a alapon, tehát 164, ugye mennyivel kell kiegészíteni, hogy 180 legyen, 16-tal,
azaz 16-ot elosztjuk 2-vel, mert ide is kerül egy 8 fokos szög, meg ide is kerül egy 8 fokos szög, és ugye így jön ki a 180 fok a belső szögek összegére, azaz a gamma szögünk az 8 fokos. Utolsó kérdés pedig, hogy mekkora a delta szög a DAE háromszögben, ami pedig ez itt, DAE. Észrevehetjük, hogy van a PAE háromszögünk, ahol az egyik szög megvan adva, hogy 60 fok, és az alapon fekvő szögeknek ennek itt és ennek itt ugyanakkorának kell lennie, azaz ez csak úgy jöhet ki, hogy ugye ugyanakkora, és a belső szögek is 180 fokra jöjjenek ki, hogy ez is 60 fok, és ez az egész nagy is itt 60 fok, de viszont tudjuk, hogy ebből az egész nagyból felosztjuk egy kicsi gammára, meg egy deltára. Tudjuk, hogy a gamma az 8 fok, tehát akkor a deltának 52 foknak kell lennie, tehát ez itt 52 fok.